Sziasztok, kedves fiúk és lányok! Történt egy hatalmas változás az életemben, ugyanis elindultam a Pokémon mesterré válás rögös útján. 8 éves korom óta vágyom arra, hogy Pokémonokat gyűjthessek, meg is tettem tazók formájában, és most már 1 éve követem a Pokémon Go-val kapcsolatos híreket, nagyon vártam ezt a játékot. Tudjátok rólam, hogy nem vagyok egy nagy gamer, de ez a játék tényleg lángra lobbantotta az agyamat. Már végigpörgettem az intrót, Willow professzor elmondta, hogy hogy is megy a Pokémonok világában, és el is kaptam életem első Pokémonját, egy Squirtle-t. Azért Squirtle-t választottam, mert egyrészt 8 éves koromban az volt a kedvencem, és a 8 éves Lászlónál szírt rúgta volna a seggem, hanem azt választom. Másrészt meg belegondoltam, hogy 10-ből 7 ember tudja, hogy Charmandert választ, és Squirtle jó Charmander ellen, úgyhogy arra gondoltam, hogy jó választás lesz Squirtle. Szóval most indulok és elkapom mindet. Először az Arena Plázában, mert nincs mobilnetem, aztán pedig a Városligetben, mert remélhetőleg délutánra már lesz mobilnetem. Nosza! Célom az, hogy jó legyek. Hűtársam Aladár. Biztos sokan emlékeztek a Pokémon főcímdalára, úgy kezdődött, hogy célom az, hogy jó legyek hűtársam oldalán. Szóval az oldalánt egy kicsit furcsán mondták, ilyen oldalán, vagy nem tudom hogy. És egy osztálytársam konkrétan tényleg azt hitte, hogy az a szöveg, hogy hűtársam Aladár. És ezért elhatároztam, hogy Squirtle, az induló Pokémonomat Aladárnak fogom elnevezni, viszont sajnos a Pokémon Go-ban egyelőre nem lehet elnevezni a Pokémonokat. A rajzfilmben ugye Ash nem nevezte el őket, de voltak olyan Pokémon mesterek, akik meg elnevezték. Azt hittem, hogy itt is majd így el lehet nevezgetni őket, de nem. Srácok, nem tudom, hogy miért mondtam ekkora hülyeséget, simán el lehet nevezni a Pokémonokat a Pokémon Go-ban is. Squirtle-nek meg is volt a keresztelője, és most már az Aladár keresztnév boldog tulajdonosának mondhatja magát. Egyébként elkaptam 2 Bulbasaurt itt a Városligetbe, és az egyik sokkal fejlettebb, mint a másik, viszont különböző támadásokat tudnak, és szerintem a kevésbé fejlett jobb támadásokat tud, mint a fejlettebb, és most nem tudom, hogy melyiket transfereljem, és melyiket tartsam meg. Nehéz kérdések ezek. Egy igazi Pokémon mester táskájában 2 nélkülözhetetlen elem van. Egy powerbank, illetve egy másik powerbank. 2-vel kell mászkálni, mert baromi gyorsan fogy az aksi. 4 óra alatt levitte 100-ról 10%-ra, úgyhogy elő kell vennem az első powerbanket. Nos srácok, másnap délelőtt van, tegnap egy rohadt ciki dolog történt velem, ti pedig most az én káromból tanulhattok. Szóval, kezdő Pokémon mesterek, ha powerbanket visztek magatokkal, én ugye vittem és dicsekedtem vele, hogy 2 is van nálam, győződjetek meg róla, hogy fel van töltve, ugyanis egy lemerő powerbank nem sokat ér a Városligetben. Én csak bedobtam őket a táskába tegnap délben, és nem volt feltöltve egyik se, és ezt a Városligetben derült ki, úgyhogy a Pokémon gyűjtögetést el kellett függesztenem néhány órára tegnap napközben. Aztán utána este egy barátomnál hesszeltünk, és ott fel tudtam tölteni a telefonomat, és este megint folytathattam a Pokémon mesterkedést. Egyébként az eddigi tapasztalatok nagyon jók, nagyon tetszik például, hogy tényleg figyeltek arra, hogy melyik Pokémon mikor és hol bukkanhat fel. Például este tele volt a város zupetekkel, ugye Denevér típusú Pokémon, nappal pedig nagyon kevés van belőlük, és a Városligetben pedig jöttek a fű Pokémonok, el is kaptam 2 Bulbasaurt. Szóval a Városligetben is figyeltek arra, hogy ott inkább fű Pokémonok legyenek, és majd megyek hétvégén vízpartra, ott pedig reményeim szerint egy csomó vízi Pokémon fogják kapni. Egyébként, aki nem ismerné a játék, nagyjából arról szól, hogy el kell kapnod a Pokémonokat, amik felbukkannak körülötted, illetve vannak Poké-stoppok, ilyen helyszínek a városban, általában szobrok, vagy szökőkutak, vagy valami fontosabb emlékmű, tehát ilyen fontos helyszínek, ahol pokélabdákat, vagy tojásokat, vagy medikiteket, vagy ilyen tárgyakat kapsz, és hát nyilván ezekre szükség is van, hogy
hogy igazi Pokémon mesterré válhass. Viszont ezek a Pokéstoppok nagyon egyenletlenül vannak elosztva, a belvárosban rengeteg van, 10 méterenként van egy, és konkrétan a barátomnál, akinél hesseltünk tegnap, ott a nappaliából el lehetett érni egyet, mert annyira közel volt a nappaliukhoz, hogy engedte, hogy onnan is 5 percenként megpörgessem. Ezeket a Pokéstoppokat 5 percenként lehet így megpörgetni, és akkor kapsz dolgokat. És ott iszonyatosan jól lehetett farmolni. Itt nálam viszont, mikor hazajöttem, látom, hogy egy sincs az utcában, 300 méterre van a legközelebbi, szóval nem tudom 5 percenként megpörgetni a Pokéstoppot. Ilyen szempontból elég igazságtalan a játék, viszont nekem tetszik, hogy igazságtalan, a való világ is igazságtalan, nincs mindenhol olajlelőhely, legyen igazságtalan a Poké világ is. Nyilván nem jó érzés, hogy a pénisznek ezúttal az előtelen végén állok. Ami még tanulságos volt számomra, Pokémonokat úgy lehet fejleszteni, hogy becserélsz Pokémont cukorkáért. Minden Pokémonnak külön cukorkája van, tehát mondjuk ha van egy Bulbasaurod, akkor ha azt becseréled, akkor Bulbasaur cukorkát kapsz. Szóval el kell kapni többet ugyanabból a típusból, mondjuk több Bulbasaur, és egy kivételével a többit becserélni cukorkára, hogy azt az egyet tud fejleszteni. És ami tanulságos volt, hogy mivel nem vízpart mellett vagyok, és Squirtle választottam elsőre, nem igazán tudtam a Squirtle-met fejleszteni, az most egyik leggyengébb Pokémonomnak számít, mert nem tudtam elkapni Squirtle-öket, és emiatt nem tudtam fejleszteni a saját Squirtle-ömet. Úgyhogy érdemes olyan Pokémont választani, amit jó eséllyel el tudsz kapni a környezetedben is, tehát hogyha mondjuk ilyen park mellett laksz, vagy liget mellett laksz, vagy egy rét mellett laksz, akkor válasz Bulbasaurt, ha vízpart közelében laksz, válasz Squirtle-t, Charmandert még nem láttam, azt nem tudom, hogy hol lehet elkapni. Egyébként estig elértem az 5. szintet, 5. szinttől lehet küzdeni a küzdőtermekbe, és a Blahalújza téren próbálkoztam a busz megállóból az ottani küzdőteremmel, semmi esély nem volt. A Blahalújza téren a város közepén van, ott minden Pokémon mester megfordul, simán elpicsáztak. Szóval azt néztem itthon, hogy a kicsit kijavlahogy nyilván a városból, hogy itt az itteni Pokémon termeket sokkal gyengébb Pokémonok őrzik, szóval remélem, hogy ma estére vagy holnap estére már lesz esélyem ellenük, és elfoglalom őket. Igen, ezt nem vázoltam fel az elején, a küzdőtermek lényege, hogy van 3 csapat, és mindig birtokolja az egyik a küzdőtermet, amelyik épp legyőzte a korábbi birtokosát, és hogyha legyőzöd a teremben lévő Pokémonokat, akkor ott hagyhatsz egy Pokémont, vagy ha vannak a közelben csapattársaid, akkor ők is letehetnek ott egy Pokémont, és így őrzik a ott hagyott Pokémonok a termet, és a másik 2 csapat pedig nyilván próbálja elfoglalni, hogyha oda megy, és megéri állítólag, nekem még nyilván nem sikerült termet elfoglalnom, de megéri így otthagyni a Pokémonokat, mert azért kapsz majd dolgokat, hogyha egy napon keresztül meg tudsz őrizni egy termet, úgyhogy ott van a te Pokémonod is. Idén, vagy nem idén, ma már szeretnék sikerélményeket elérni küzdelemben is. Ma egyébként bemegyek a városba, ahol sok Pokéstop van, és gyűjtöm a Pokémonokat, meg az XP-ket, meg a tárgyakat, és az ilyen kiskörút Deák-tér, Szabadságtér, Dunapart, ebben gondolkodok, megszerzem mindent. Mindent! Srácok, ennek a pusztának a közepén láttam egy embert a telefonjával, és én is ide tartottam, ugyanis itt van egy gym, és megdumáltuk, hogy ugyanabban a csapatban vagyunk, jól elfoglaltuk. De nagyon fura volt, vagy nagyon egyértelmű volt, hogy miért állunk a puszta közepén, vagy miért tartok én is a puszta közepén, miközben ő már ott telefonozik. Király élmény volt. Tegnap tettem be először tojást az inkubátorba. A tojások lényege, hogy Pokéstoppoknál kapod őket, ugyanúgy, mint a Pokélabdát, és ha beteszed az inkubátorba, akkor elkezdi számolni, hogy mennyit mész. És van olyan tojás, amiknél 2 km-t, van amiknél 5 km-t, van amiknél pedig 10 km-t kell sétálni, hogy kikeljen. Tegnap este óta 5 km-t sétáltam telefonnal a kezembe, és kikelt végre. Egy Sandslash volt benne, egész erős Sandslash. Nagyon tetszik, egy föld Pokémon. Szóval ez volt, most egyszerre számláltuk egy 2 km-es, meg egy 10 km-es, mert szereztem egy másik inkubátort. Úgyhogy a 2 km-es hamarosan ki fog kelni, majd már azt is nagyon várom, hogy valami lesz, majdnem mint amikor régen felbontottam egy szacskó chipset, és vártam ott az út. Srácok, itt a téren benyomtak egy lúrt, ami vonzza a Pokémonokat. Oda szaladtam gyorsan, hogy majd potyázok, és már ott potyáztak rajta 5-en. Elég vicces volt, de
mind ellenséges csapatból voltak, úgyhogy rossz szemmel néztek rám. Szóval elkaptam egy Caterpit, meg néhány Pidgeot. Srácok, beértem a városba, rájöttem, hogy a legtávolabb dolog a világon a buszozás. Kb. 10 másodpercenként van egy pokistop, és ha elég főként kattingatsz, akkor mindent meg tudod pörgetni, és egy csomó Pokémon mellett is elhaladtok buszozás közben. Hoppá, itt egy valami. És azokat is el lehet kapni a buszról, szóval buszozni nagyon megéri, ha távol laksz a várostól, akkor a legjobb farmolási lehetőség a buszozás a városba. Ez a nagy helyzet. Egyébként már 2 retikétem van, és az egyik Pidgeottót, mert hogy elkaptam egy másikat is, sikerült tovább fejlesztenem, Pidgeottá már valami 350. szintű vagy hagyadik, szóval nagyon kezdtek nagyon táp lenni. Nem mondtam még, de én a Mystic, azaz a kék csapat tagja lettem. Ma délután ugye elfoglaltunk egy gymet, és beraktam oda egy Pokémont. Az a lényeg, hogy ha beraksz egy Pokémont egy gymbe, csak akkor tudod berakni nyilván, ha a kék csapaté a gym. Ha beraksz egy Pokémont, akkor kapsz 10 Poké Coint, tehát ilyen pénzbeli, vagy ne, tehát játékbeli pénzt. És hogyha még egy napig ott marad, akkor kapsz még 10-et. És ez minden gymmel így van, tehát megéri berakni Pokémonokat a gymekbe, mert akkor pénzt kapsz gyakorlatilag. Na, most itt láttam, hogy itt a Deákon a gym az a kékekét, tehát simán be tudom rakni a Pokémonomat. Csak gondoltam, előtte még elmegyek és szerzek egy Staryu-t ott a víznél, a gödörnél. Szereztem egy Staryu-t, kb. 10 perc alatt 2-t is. Mire visszajöttem, már a pirosak elfoglalták a gymet, és egy rohadt erős Pokémon ment. Nem is valószínű, hogy el tudom foglalni. Na srácok, végül sikerült elfoglalni a Deák téri Torna termet, nem nekem, én is megpróbáltam, és egy támadásom múlt kb. Néhány HP-je maradt csak az ott lévő Pokémonnak. Igaz, hogy ő egyedül volt, én meg 6 Pokémonnal küzdöttem ellene. Aztán viszont elfoglalt egy másik kék, én pedig beraktam Pidgeotot, vagy teljesen, viszont nem kaptam pénzt. Nem tudom pontosan, hogy megy, még majd utána nézek. Szerintem azért nem, mert Bulbasaurt már legyőzték abban a tornateremben, ahol délután beraktam. A lényeg, hogy napi egyszer lehet Pokécoinokat kiszedni, és akkor nyilván annyiszor 10-et, ahány tornatermet a te Pokémonjaid őriznek. Egyébként elkaptam egy csomó vízi Pokémont, van már Krabim, Psyduckom és egy csomó Staryu is. Ja, nem csak Aladár van már a vízi Pokémonok közül. Srácok, elkapott az eső, szállok egy ilyen kőtemplom bemélyedésében, ki van világítva. Mögöttem ázik a város. Ja. Egyébként 2 nap után most már 8. szintű vagyok, elkaptam egy rakás Pokémon. Van esélyem az edzőtermekbe is általában, vagyis hát tudok találni olyan edzőtermeket, ahol van esélyem. 2 Pokémonom edzőteremben van, holnap remélhetőleg hozzák majd a pénzt. Tehát nagyjából ez a helyzet, egyébként kb. Kaptam érmét, hogy már 10 km-t lesétáltam, úgyhogy a játék is érzékeli. Ez még délután volt, azóta szerintem 5-öt biztos sétáltam még. És volt vagy 2-3 km, amit a játék nem is érzékelt, mert én is... Hát most már folyamatosan szívok ezzel, hogy leáll a szerver, ugye, amiről az egész internet szól már egy hete. Nem igazán bírja a túlterheltséget, a Nintendo egyenlőre. Ezt reméljük, hogy a későbbiekben jobb lesz. Nagyon élvezem még mindig, de azért fárasztó. Most holnap lehet, hogy született tartok, bár ki tudja, hogy kibírom-e. Aztán pénteken megyek Balatonra, ahol az összes vízi Pokémont elkapom. Ez a terv. Addig is sziasztok, ti is szerezzétek meg az összeset. Mindent. Csá! És még egy dolog, Aladár azóta is 55-ös CP-s tagnál. Nem azt mondom, hogy 2 nap után Blastoise-szá kellett volna fejlődnie, de azért valami.
egy rohadt skirtlet nem találtam az egész városba, egyáltalán nem tudtam fejleszteni. Szívás. Na majd a Balatonon.